Katalin mondja el köszöntőjét, és nyissa meg a kiállítást. Hölgyeim és uraim, kedves megjelentek! Egy hobbi, egy szabadidős elfoglaltság és egy, ahogy az alkotó mondja, terápiás munka eredményeit láthatják a Közösségi Ház kiállítótermében. Antal Mihályné, Jámbrik Jolán egy súlyos betegséget és családi tragédiát követően baráti jótanácsra, lelkének megerősítésére kezdett el egy sajátos kézimunkával foglalkozni. A baráti ösztönzés átsegítette a kezdeti gátlásokon, és az eltelt, majd 2 évtized alatt számos munka bizonyította, hogy érdemes volt meghallgatnia és megfogadnia a segítő szavakat. Hölgyeim és uraim! A kivart képek készítője nem képzőművész, csak egy kézimunkázni szerető ember. Egy-egy kép elkészítésekor gyakorolja a türelmet, az aprólékosságot, a szorgalmat, hiszen ezek nélkül nem igazán megy. A munka eredménye ezáltal lesz méltán figyelemre méltó. Jolika 20 éves alkotói munka alatt több tucat képet var ki. Sikereiben 2 számára igen fontos személlyel osztozik a köszönet szintjén. Az ötletért, a bíztatásért, a segítségért Száfnerné Icával, a képek keretezéséért pedig férjével. Tisztelt megjelentek! A falakon elhelyezett varrott képek nem egyedi tervezésűek, színviláguk alapjait más találta ki. Azonban aki kivarta, mégis olyan munkát végzett, amely önmagán kívül mások tetszését is elnyeri. Aki próbált már valaha egy szita lyukaiba sok színes vonalat beletömködni, tudja, hogy az nem olyan egyszerű, még ha tűvel teszi is az ember. Bonyolítja a helyzetet, hogy a fonalakkal meghatározott rendben és kötött színvilág szerint kell kitölteni azokat a szita lyukakat. Hölgyeim és uraim! A goblen annyit jelent szövött fali szőnyeg. Varrottásának technikája az egyik legrégebbi, szövést utánzó, keleti eredetű öltésmód. A goblen egyrészt a dekoratív, művészi igényességgel szövött, másrészt a mesteri kezek által hímzett, avagy varrott kárpitok készítése. Mára a professzionális szintre hagyományozódott a szövött kárpitok készítése. Mellette széles körben kedvelt, újra elterjedt eljárás az úgynevezett goblenvarrás, azaz a varrott kárpitok készítése. A minták évszázadok óta változatlanok, így örök téma a tájkép, a csendélet, az arcok és a ruhák világa. A varrott goblenek kanavára, egy speciális textilfajtára tűvel öltve készülnek. A kivarrás egyik fajtája a magyar öltés, amely világszerte híres magyar urihímzés egyik alapöltése. Az egykori falakat beborító nagyméretű fali kárpitokból és baldahinos ágyak függönyeiből bútorkárpittá, párnahozattá, végül finom kezek által megmunkált fali képekké, apró csodás ajándéktárgyakká vált ez a nagymúltú technika. A képek készülhetnek öltésenként leszámolható vagy varrás alapra előfestett minta alapján. Élő, eredetien szép varázsát a finom gyapjúfonalak adják, amelyekből összetevődik egy színfolt. A gyapjúszálak bolyhos, egymásba folyása adja ki a színfolt csodálatos vibráló életét. A varráshoz használt osztott hímzőt lehet 9 szálassá növelni, avagy felezve 3 szálasként használni. Régies hatást ad az öregbítés, egy szín 2 közeli árnyalatának 3-3 szálas összefogása, amely kitöltendő felületen kissé kopottas, antik hatást kelt. Hölgyeim és uraim és kedves megjelentek! Az itt látható képek klasszikus, hagyományos, előfestett minta alapján kivált goblen képek, melyek témaválasztása szerteágazó. Megjelennek a gyönyörű mozgású lovak, láthatunk portrékat, köztük a cigánylány, a Cinkapanna, az utcai madonna képeket. Néhány tájkép is kikerült a falra, mint a Monsztári híd, az Esztergomi bazilika. A boldog békeidők polgári hangulatát idézik az eljegyzés, a várakozás, a levél, a barátnők és a csendéletképek. Végül néhány vallású témájú munka zárja a sort, mint Jézus az olajfák hegyén és a végső remény. Lényeges, hogy a képvarrások készítéséhez semmiféle kényszer nem kapcsolódott.
azok önzetlenül, saját örömre, öngyógyításra készültek, és nem kevés munka van bennük. Az alkotó szavainak felidézésével ajánlom szíves figyelmükbe a kiállítást. Ahogy Jolika mondta önvallomásában. Nagy boldogság tölti el a szívemet, amikor egy-egy kép felkerül a falra, és nap mint nap látom, hogy mégiscsak jó, hogy elfogadtam a felém nyújtott segítőkezet. Köszönet mindazoknak, akik észreveszik munkáimat, és megérzik bennük azt a szeretetet, amivel készültem. Hölgyeim és uraim, a látásukat kérem. Járjanak körbe, és keressék azt a vizuális élményt, azt az életörömöt, ami az önök számára is szebbé teszi a mai napot. Köszönöm, hogy meghallgattak. Köszönöm szépen. Antal Mihály Goblán készítő köszöntője következik. Engedjék meg, hogy először is én nem E-betűvel fogok beszélni, hanem hagyományos Ö-betűvel. Kedves érdeklődők, mindenek előtt szeretném megköszönni egyrészt a lehetőséget, hogy bemutathatom szabadszálláson is a munkáimat. Másrészt önöknek külön-külön is, hogy megtiszteltek azzal, hogy eljöttek kiállításom megnyitójára. Szabadszállással régóta van kapcsolatom, hiszen Sövény Sándor és Sövény Sándorné vezette Szabadszállási Rokkolya Szövetkezet bedolgozója voltam egy ideig, és mint szomszédvárosba ma is eljutok ilyen-olyan okokból. Mindig szerettem a szépet, mert hiszem, hogy az embernek szüksége van valamire, ami időnként megmelegíti a lelkét. Egy-egy írás, vers, kép mindig megfogott. Segítettek a minden ember életébe, így az enyémben is előforduló mélypontokon túljutni, vagy legalábbis elviselhetővé tenni a súlyosabb időszakokat is. Én a legmélyebbre édesanyám és édesapám 98-as tragikus halála után kerültem. Nagyon megviselt elvesztésük, súlyos és mély depresszióba estem. Egy számomra nagyon kedves korombeli Szágner Jánosné így szabtálva kínlódásaimat, azt javasolta, hogy terápiás céllal tanuljak meg goblenképeket varni. Be kell valljam, én akkor kinevettem őt, hiszen olyan remegett a kezem, hogy elképzelhetetlen volt számomra, hogy én valaha is kivarjak egyetlen képet is. Aztán összeszedtem magam, és nekiláttam. Hála Istennek! És köszönet Icának az ötletért, a biztatásért. Ma már elmondhatom, a terápiás cél is megvalósult. Azóta már 3 kiállításon láthatták az érdeklődők a munkáimat, 2 alkalommal az Izsáki Sárfehér napokon, és egyszer az Izsáki könyvtárban mutattam be. Ez a szabadszállási bemutató lett a 4. kiállításom. Icának ezerszer köszönöm a biztatást és az ötletet, hiszen neki köszönhetem, hogy most itt lehetek, és bemutathatom a munkáimat önöknek. Mondhatnám úgy is, hogy egészségesebben, mint ezelőtt. A másik köszönet a férjemnek szól, mert a varrást ugyan én csinálom, de az üvegezést, keretezést, feszítést ő végzi. Bár nem asztalos, hanem kőműves a szakmája. És azt is köszönöm neki mindezeken túl, támogat abban, hogy elkészülhessenek a képjeim. Szeretném még itt ugyancsak megköszönni a gyerekeimnek és fiamnak, lányomnak, unokáimnak, hogy ugyancsak segítenek a képek kivarrásába, sőt, még több, még a kiválasztásába is. Elmondhatom, hogy nagy boldogság tölti el a szívemet, amikor egy-egy kép tényleg felkerül a falra,
és nap mint nap látom, hogy mégiscsak jó, hogy elfogadtam a felém nyújtott segítő kezet. Köszönöm szépen! Köszönetet mond mindazoknak is, akik észrevették, észreveszik munkáimat. Megérezték és megérzik bennük azt a szeretetet, amivel készítem és megmutatom azokat. Köszönöm, hogy ezt néhányan el is mondják nekem. Nem is gondolják, mennyire sokat segítenek ezzel mindennapjaik megélésében. Bízom abban, hogy mindazoknak a szabadszállásiaknak is, akik megnézik a képeimet és szépnek találják azokat, szerzek egy kis örömet az itt kiállított munkáimmal. Most arra szeretném kérni az itt jelenlévőket, hogy fogadják tőlem szeretettel egy csekély kis vendéglátást. Bocsássák meg nekem, hogy egy kicsit azt hiszem, tombol bennem, aminek nem kéne. Nagyon szépen. És van még egy rövidke kis mondandóm. Szeretném az Icának meghálálni, ami eddig eljuttatott. Köszönjük szépen! Szeretném mi is a kiállítónak megköszönni ezt a kiállítást egy csokorvirággal. Kérem Önöket, hogy a kiállítás megtekintése után fáradjon